A szivárványpandák. Alejandro ügyetlen dolgai. Oké, ez a történetem arról, hogy beleestem Mariano fagylaltos kocsijába. Egy nap, amikor az utcán sétáltam, integettem a barátaimnak, akiket Isabelnek és Denisenek hívtak. De hirtelen megcsúsztam a pocsolyában, és... balesetben nekimentem Mariano fagylaltos kocsijának. És ezért vagyok ügyetlen. De hoppá, bocsánat, vagy lo siento Mariano, hehe. A vég.